Na szavaztok srácok, én Lész Keverő vagyok, és ebben a videóban pedig jöjjön egy szendvics tutoriál. Megmutatom nektek, hogy kell összerakni egy, így mondom, egyszerű, de mégis finom szendvicset. Akkor kezdjünk is bele, ugye nem kell más az elére, mint egy nagy tányér. Ugye itt is van, látjátok szépen, tányér. Hát mi kell hozzá? Ugye a tányérban először kell egy kenyér, még hozzá egy ilyen szép kenyéröcske, ilyen szép gyönyörű. Most ahhoz, hogy tudjunk mást is rá tenni, ugye rá kell tenni, ahhoz kell egy ilyen kenőkés, ugye megkenjük, és kell hozzá vaj. Na, akkor itt a vaj, itt a kenőkés, fogjuk, szépen megkenjük vele a kenyeret, így. És már kész is, ugye meg van vajazva a... Erre már csak kéne csípős, ilyen szalámit. Hát akkor ezt el is helyezem. Néhány helyen így körbe. Így né. Ugye látszik, hogy mindenhová tettem, 4 darabkát. És a már ugye a szendvics az nem így néz ki, és hát így is szokták enni, de mi kell rá? A teteje. Erre akkor rá is helyezem a tetejét. Így, né? Szépen. És ha valaki mondjuk szeretné, akkor körbe is vághatjuk. Ahhoz, hogy körbe vágjuk, kerestem egy kést, egy ilyen kis kést, és ugye ketté vágjuk szépen a szendvicsünket. Így, né? Meg. Na, ne csúszál. Jó, köszi. Meg. Így, né? Na, tehát ketté is vágtok a még szendvicset, meg képzeljétek. Hát ugye, szendvics. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, amíg több ilyen tutoriált szeretnétek, és hajrá, sok sikert! Sziasztok! Cső!